Sziasztok, üdvözöllek benneteket! A következő néhány percben, vagy néhány mondatban a folyadékpótlás, tehát hidratálás fontosságára, azon belül is a reggeli hidratálás fontosságára és a folyadékvesztés, dehidratáció, kiszáradás veszélyeire szeretném felhívni a figyelmet, erről szeretnék beszélni. Tehát nagy általánosságban kijelenthető sajnos, hogy nem viszünk be a szervezetünkbe elegendő mennyiségű folyadékot, ami szerintem most már köztudott bárki számára a média által, így szinte mindenki folyamatosan a kiszáradás veszélye, de akár fogalmazhatok úgy is, hogy életveszélye alatt áll. Ugyanis a kiszáradás legdurvább következménye, a halál, az nem csak a hirtelen fellépő extrém kiszáradás következménye lehet, hanem a hosszú időn át, akár éveken keresztül tartó időlt krónikus dehidratáció eredménye is. Az utóbbinak sajnos a legtöbb esetben, vagyis nem is legtöbb, inkább úgy fogalmaznék, hogy minden esetben olyan tünetei vannak, amelyeket általában valami egész más betegséggel vagy állapottal szoktak azonosítani. Így a megfelelő gyógykezelés, mint folyadékpótlása sajnos továbbra is elmarad. De ami a legrosszabb ebben a krónikus dehidratációs állapotban, az az, hogy néhányunknál sajnos még tüneteket sem okoz. Ebből a szempontból pedig a sportolók vannak a legnagyobb veszélyben, főleg a szikár-szálkás izomzatú sportolók, akiknek alacsony a testzsír százalékuk, ezen belül is főleg azok, akik reggelente járnak futni, ők a reggeli hobbi futók. Az ő esetükben azért a szálkás izomzatúak a veszélyeztetettebbek, mert ha lenne rajtuk némi súlyfölösleg zsír formájában, akkor a zsírszövetek magas vízkészlete azért még megmenthetné őket. Egyébként meg direkt a hobbi futókat említettem, mert akik valamelyik sportegyesülethez tartoznak, azok általában azért az edzőjük által képben vannak ezekkel a dolgokkal, de a legjobb helyzetben talán még mindig a katonák vannak, hiszen ők a kiképzőjüktől nem csak hogy kellő mértékű és minőségű felvilágosítást kapnak ez ügyben, hanem náluk még kötelező vízivás is van, amellett, hogy a víz, mint kötelező tartozék szerepel is a felszerelésükben. Ami szerintem abszolút érthető, hiszen melyik hadsereg szeretné, hogyha a méregdárán kiképzett katonája egyszer csak eldőlne, mint a krumplizsák. No de nézzük, miért olyan fontos a hidratálás, főleg a reggeli hidratálás is, leginkább azok esetében, akik reggelente járnak el futni, hobbi futni. Mint ahogy az előbb már mondtam, nagy általánosságban ugye nem iszunk elegendő mennyiségű folyadékot, tehát már alap esetben folyamatosan dehidratáltak vagyunk, és ez a dehidratáció az éjszakai alvás folyamán csak fokozódik, olyan módon, hogy egyszer kilehelünk körülbelül 3-4 decit, aztán a húgyhólyagban összegyűlik megint 3-4 deci, és hogyha hozzáveszünk azt a 3-4 decit is, amit a bőrünkön át párologtatunk el, akkor mindjárt sac per kb. 1 liternél tartunk, és még csak kikeltünk az ágyból. Ilyenkor egyébként akik sportolnak, és az átlagosnál valamivel jobb karban lévő izomzattal rendelkeznek, azok meg is figyelhetik magukon, hogy az éjszakai vízvesztés által ellaposodott zsírszöveteknek köszönhetően jóval definiáltabbak is az izmaik, mint egyébként napközben. És pontosan ez az, aminek köszönhetően nem legtöbb, de nagyon sok szálkás izomzatú sportoló abba a hibába esik, hogy inkább tetszeleg a tükör előtt, és tudatosan nem iszik elég folyadékot, csak azért, hogy minél tovább megtartassa ezt a szálkás izomzatot. Sőt, tovább megyek, nem csak, hogy nem iszik, mielőtt mondjuk elmegy reggel futni, úgy fél liter teát, vizet, bármit, hanem még azt is megmerem kockáztatni, hogy még kávézik is egyet. Tehát nem csak, hogy kiszáradtan kezdi a napot, de még egy jó nagy adag vízhajtót is bedob a kiszáradt szervezetébe, kávé formájában. És a bajok az évek alatt szépen összeadódnak. A dehidratáltság alatt az egész szervezetünk elégtelenül működik egyébként, és ez az elégtelenség majd idővel mind a szívre hat végül vissza. Folyamatosan csak csöpög a probléma, amíg meg nem telik az a bizonyos pohár, amit rendszerint csak úgy hívnak, hogy hirtelen szívhalál. Úgyhogy leszámítva a genetikai betegségeket, ha nem szeretnénk egyszer csak úgy feküdni a patológián, hogy a kartonunkon az álljon, hogy a halál oka vélhetően hirtelen szívhalál, akkor ígyunk, vagy vigyünk be a szervezetünkbe naponta 10 testsúly kilogrammonként 3 deciliter folyadékot és kész. Ez lehet leves, víz, gyümölcsök formájában, stb. És figyeljünk oda a következő 3 alaptünetre, amelyek a kiszáradás kezdeti szakaszát jelzik. Az első a fehérnyelv, a második a szapora erőteljes szívverés, amihez még társul a nagyfokú gyengeségérzet és fáradtság, harmadik pedig a lüktető ujjbegyek, de hát ennél a lüktető ujjbegyeknél már valószínűsíthető a közelgő kollapszus, vagyis ájulás,
Viszont a fehér nyelvnél és szapora szívverésnél még megmenthetjük magunkat azzal, hogyha magunk beerőltetünk egy liter, vagy legalább fél liter vizet és kész. Itt nem véletlenül mondtam, hogy erőltetjük, mert ebben a stádiumban már nem valószínű a szomjúságérzet, mint vészjelző. Úgyhogy még egyszer elmondom, hogyha reggelente jársz futni, és olyan szerencsés áldásban van részed, hogy alacsony a testzsír százalékod, és szép definiált szálkás izomzatod van, akkor főleg akkor attól függetlenül, hogy kávézol vagy nem kávézol reggel, mielőtt elindulsz, mindenképpen dobjál be legalább 3-4 deci vagy fél liter folyadékot, várd meg azt a 15-20 percet, amíg nagyjából felszívódik, és csak utána indulj el. Így megelőzheted azt az állapotot, amikor reggel kocogás közben egyszer csak összeesel, és már nem tudnak rajta segíteni, a családodat pedig megkímélheted attól a fájdalomtól, ami általában egy tragédiát szokott kísérni. De még egyszer mondom, a genetikai betegségeket leszámítva. Köszönöm a figyelmet, szevasztok!